Hello mindenkinek! Ez a pénteki stratégiák, ahol most a Warcraft 1 felújított változatával, a Warcraft Remastered-del fogunk játszani, és a mai alkalommal pedig az lenne a lényeg, hogy arassunk teljes győzelmet az emberekkel az orkok felett. A 9. pályával fogunk kezdeni, és ma el akarok jutni egészen a 12. pályáig. 12 pályából áll mindegyik kampány. Ennek érdekében akkor már rögtön meg is kezdtük a terjeszkedést. Elég sok mindent kaptunk most már így a 9. pályán, viszont egyre többen fognak jönni is az orkok, tehát erre mindenképpen figyelmet kell fordítani. És ezen a szinten már az lenne a lényeg, hogy egyrésztről minél jobban földerítsük a terepet, már jön is 3 darab grunt, tehát ezért mondom, hogy most már nem kispályáznak a fiúk. A másik lényeges dolog pedig az lenne, hogy azok közül az alapegységek közül, akiket már a játék kezdetén megkapunk, ne sokat veszítsünk, mert például egy ideig még nem fogunk tudni Knightot építeni, ugye annak a feltétele a Blacksmith és a Stables is, vagyis a kovácsműhely és az istáló is, plusz még 850 arany is, tehát ennek érdekében most az lenne a lényeg, hogy kihasználni az embereknek a legnagyobb előnyét, ami a gyógyítás lenne. Ugye az emberek tudják gyógyítani az egységeket, az orkok csak föl tudják támasztani csontvászként a halott egységeket, amik azonban inkább csak zavaró tényezők tudnak lenni, érdemben nem sokat jelentenek. Úgyhogy akkor amint lesz nekem 700 aranyom, már készítem is a papot. Van egy új varázslatuk, ez a láthatatlanság, amit én nem igazán szoktam használni, mert hogy ez tényleg csak arra jó, hogy időlegesen láthatatlanná tegye az egységeket, de támadni már nem lehet vele, tehát csak felderítési célokat tud szolgálni. Jön is már megint 2 darab dárdás. Ezeket viszonylag könnyebben le fogják győzni a knightok. Mondjuk arra azért figyelni kell, hogy nehogy knightot veszítsünk. Jöhet is a gyógyítás, sajnos ezt mondtam, hogy nem igazán sokat változtattak 1994 óta a játékon, legalábbis én szemmel látható változás, csak egyetlen egyet látok, hogy tudniillik nem 4, hanem egyszerre 12 egységet lehet kijelölni, de például az autóvarázslás funkciót azt nem tudták beletenni, hogy lustaságból vagy azért, hogy maximálisan átérjük a nosztalgiát, ez már egy jobb kérdés. Tehát erre még én se jöttem rá, hajlok rá, hogy inkább az előbbi volt, hogy jó, adjunk ki egy felújított változatot, amellyel egyébként pedig rögtön meg is lehetett azt indokolni, hogy az eredeti változatot miért akarjuk száműzni, úgyhogy a Microsoft Blizzard most a GOG-gal, ami az eredeti játékokat őrzi meg, ezzel egy kicsit fightban van, de a GOG azt mondta, hogy mindenképpen meg akarja őrizni a Warcraft 1-2-nek az eredeti verzióját is, és azt is szeretné, hogyha továbbra is el tudnák érni a felhasználók. A Microsoft pedig profit okokból nem szeretné mindezt. Én pedig azt nem szeretném, hogy itt leöljék a Knightot, de most már ez meg lesz. Mert hogy a Warcraft 1 Remastered változata is 10 euróban kerül, ha azonban valaki a teljes Battle Chest csomagot akarná megvenni, amely a Warcraft 1, Warcraft 2 felújított változata, illetve a Warcraft 3 Reforged ráncfelvarrott változata, akkor nem kevesebb, mint 40 eurót kell erre szánnia. Menjünk, hogy ez a katapult ne tudjon betámadni, de úgy tűnik, hogy túl lassú volt a Knight, és ennek következtében sikeresen eltalálta. 2 veszélyes elem van ezen a pályán, egyrésztről a katapult,
amit már korábbról ismerhettek, másrésztről pedig a Warlock, vagyis az ork varázsló, ő azért lesz igazán problémás, mert méregfelhőt tud varázsolni, amely egy igen hatásos tömegoszlató varázslat, ráadásul általában az épületek környékére szokta varázsolni. Az épületeknek olyan nagyon sokat nem árt, de azoknak a peasant-öknek, akik közte elgyalogolnak a kis zsákjaikkal, ahogyan hozzák haza a bányából az aranyat, illetve hozzák haza a fát, azoknak igenis eléggé ártalmas, úgyhogy mindenképpen a warlockokat minél távolabb kell tartani a bázisunktól. És hát a későbbiekben is majd nagyon erősek lesznek a warlockok, nem is igazából a varázslók, a warlockok, mert őket könnyen szét lehet csapni viszonylag, hanem a varázslataik. Viszont, ahogyan már a korábbiakban említettem, minden ork egységnek megvan az emberi párja, tehát majd nekünk is lesznek conjurerjeink, varázslóink, akikkel majd jó kis mágiákat lehet elkövetni. Ez egyébként akármennyire is egyszerűnek tűnik, különösen azoknak a fiataloknak a számára, akik talán a 2000-es években születtek, de ez abban az időben, hogy ilyen grafikával rendelkezik egy játék, és ilyen részletességgel, ez hatalmas nagy dolognak számított, mert hogy nem igazán voltak egyedi egységek a játékokban. A stratégiákban a Command & Conquer széria, illetve a Red Alert széria a későbbiekben az hozott egyedi egységeket, de például a Dune széria az abszolút nem, tehát ott egyforma tankok voltak, egyetlen egy egyedi egysége volt mind az Atreideseknek, az Ordoszoknak, akik ugye ráadásul most már tudjuk, hogy egy kitalált nép. Én egyébként az, hogy az Ordoszok kitalált nép, az kb. Annyira érzékenyen érintett, mint amikor a gyerek megtudja azt, hogy a Mikulás az nem létezik. Tehát nekem ez volt a maga Mikulás traumája, hogy megtudtam, hogy a Dűnében az Ordoszok azok csak kitalált nép. Ami pedig a Warcraftot illeti, ott pedig óhatatlanul befigyel a Gyűrűk ura trilógia, ehhez hasonló, most egy kicsivel nagyobb attak jött, de sikeresen elhárítottuk ezt is, és próbálok minél több papot gyártani, annak érdekében, hogy hatékony legyen a gyógyítás. Ugyanis most láttam, hogy ez bizony már reflexeken is múlik, tehát hogyha nem elég gyorsan tudod kiválasztani a papot, és nem elég gyorsan tudsz rákattintani a gyógyításra, akkor bizony ez az egység elveszett. Viszont egészen jól állunk. 3 darab pappal, és már a kovács műhely is épül, és ott jön valaki, már látom is. Egy újabb warlock. Őt kéne nagyon gyorsan likvidálni, a többieket meg arrébb tenni, hogyha esetleg varázsolni akarna, de erre már nem volt ideje, de ezek párban jönnek, pontosabban 2-t egymás után küld, viszont a bácsi az eléggé hülyén közlekedik. Ebben például szerintem semmit nem változtattak kb. 1994 óta a készítők ugye a 30 éves évfordulóra adták ki ezt a jó kis csomagot, mert egyébként tényleg jó kis csomag, számomra hatalmas nagy nosztalgia is, kb. Újjáélem a gyerekkoromat most, hogy Warcraft 1-jel játszhatok, és nem is gondoltam volna egyébként, hogy ilyen viszonylag rövid pályák vannak. Én annó sokkal hosszabbra emlékeztem, de hát itt maximum 1 óra alatt végigjátszható egy pálya, viszont 12 pálya van összesen, ami nem olyan sok, és vannak olyan pályák is, majd látni fogjuk, amik tényleg 10 perc.
Ez most egy ilyen kombósabb támadás, most az lenne a lényeg, hogy gyorsan kimenekíteni őkelmét, és aztán 3-an rámenni, illetve az íjászok is sokat tudnak ebben segíteni, ebben a dologban. A Necrolitot pedig azért kéne szétcsapni, mert neki nem igazán a Raised Dead, vagyis a csontváz lesz a veszélyes, hanem az, hogy tud majd halhatatlanságot varázsolni, ami a láthatatlanságnak a párja. Ez úgy működik, hogy rávarázsolja az adott egységre a halhatatlanságot, vagy sérthetetlenséget. Unholy Armornak hívják egyébként a varázslatot, ami időlegesen sérthetetlenné teszi az egységet, viszont ezért cserébe az élet erejének jelentős hányadát fel kell áldozni, tehát onnantól kezdve, hogyha ez a sérthetetlenség elmúlik róla, onnantól kezdve már nagyon könnyű szétcsapni. És én most azt a taktikát próbálom folytatni, hogy megpróbálom blokkolni a knightokkal a beérkező ork egységeket, és addig az íjászok le tudják őket lövöldözni. Ugye azt is mondtam már előző alkalommal, hopp, ott van még egy bánya, hogy nincsen ilyesmi, hogy Fog of War, vagyis a háború köde, tehát amit egyszer felderítettél, az látszani is fog. Ennek megvannak nagyjából inkább az előnyei, meg megvan a szépsége, hogy nincsen háború köde, ezt így kell elfogadni a maga kis klasszikusságában, és hát ahogyan a Knight is földeríti kockáról kockára a térképet, az is lehet, hogy megmosolyogtató, de mondom, abban az időben ez egy nagyon innovatív dolognak számított, és alapvetően az egész Warcraft szériáról azt lehet elmondani, hogy a 90-es és a 2000-es években is egy innovatív, újító dolog volt, és mindig ezekből tudtak akár a más stratégiai játékok is táplálkozni. Na, nekünk viszont most szedni kell a sátorfánkat, érjünk vissza gyorsan, mert dupla raiderös támadást kaptunk. És a raiderök, én úgy láttam, ugyan nem erősebbek, mint a knightok, de abból a szempontból viszont jobbak, hogy gyorsabbak. Viszont az íjászok lelövöldözik. Na most bekaptuk ezt a lila felhőt, úgyhogy menjetek onnét, de nagyon gyorsan. És egy Night mínusz, fenelje meg. Plusz még jönnek, megérezték a vérszagot ork barátaink. 2-t, 3-at is levarázsolt, az anyádat. Nem baj, nem királykodsz már sokáig, de ez most eléggé megsomta a sereget. Próbáljátok meg őket fölgyógyítani. Kicsit az épületekben is kárt tett, akkor próbáljunk meg minél lejjebb terjeszkedni. Még ott motormódon hagytam, hogy a Warlock még levarázsoljon egy Cloud of Position-t. Ugye egyébként elég szépen néz ki, de hát halálos, mérgező gázokkal rendelkező felhő, és itt pedig... na még egy Night mínusz. A katapult eltalálta. Nem állunk túl jól. Jó, a Necrolit az nem érdekes, hanem akkor most előzzük meg azt, hogy a katapult betaláljon. Alapvetően, ha a Knight folyamatosan megy, akkor nem tudja eltalálni, ráadásul utána még egy picit pihen is, mert megáll, muszáj neki megállnia, viszont hogyha valami akadályoztatja a lovagot, akkor eltalálja, és majdnem annyi neki. A Footman-t meg az Archert azt egy pillantás alatt kinyírja, ráadásul baromi erősek ezek a katapultok, mert több egységet is képesek egyszerre megsemmisíteni.
ennek egy viccesebb változata, amikor az orkok a saját egységeiket találják el. Most azt a taktikát folytatom, hogy bár okozott némi vérveszteséget a előző ork támadás, de próbálom őket elcsalogatni annak érdekében, hogy ne gyűjjenek össze, mert akkor kevesebben fognak egyszerre támadni. Illetve nem fognak kombós támadásokat végrehajtani. Ugye a játék ebben is egy elég korai verziót visz, tehát nehézségi fokozatok sincsenek, hanem van ez a normál nehézségi fokozat, amit azért adott esetben be lehet szívni, de vannak alapvető trükkök, amik segítségével azért meg lehet ezt a dolgot oldani. Ja, és hát nem mellesleg azt mondanom sem kell, hogy az útvezetés, illetve az útkeresési funkciók sem állnak a helyzet magaslatán, tehát a peasantök néha egymásba akadnak. Gyertek csak a papához. Gyertek meg halni. Arról meg nem is beszélve, hogyha ezek egyszer megindulnak, akkor jönnek. Tehát nincs olyan, hogy visszafordulnának. Tehát mondom, ez így nosztalgikus. Itt van még egy grunt, próbáljuk meg őkelmét is elcsalogatni, mert az vijászok pillanatok alatt le fogják lőni. Innentől kezdve az, hogy a nekrolit csontvázat csinál, az igazából már nem bír nagy jelentőséggel. Jó, még a warlockot azt nyírjátok ki. Pontosabban nyírt ki, utána már jön a következő is. Ez egyébként 900 aranyába kerül varázslóként. Az egységek ára is ugyanannyi az embereknél és az orkoknál, meg a fejlesztéseké is, viszont különböző dolgokat fog tudni. Azért csak sikerült ezt levarázsolni, és ráadásul ez a méregfelhő még mozog is, bár nem túlságosan gyorsan, de kiszámíthatatlan irányokba tud elindulni. Az emberek által varázsolt tűzeskő viszont majd jobb lesz. Ebből a szempontból. Csalogassunk tovább. Hogy minél kevesebből tudjon gazdálkodni. Alapvetően egyébként falakat is lehetne építeni, én nem igazán szoktam használni. Amennyire szeretem a tornyokat használni, amik a Warcraft 1-ben még nincsenek, vagy csak a Warcraft 2-ben lesznek, a falak annyira nem állnak hozzám közel. Lehetne igazából, de csak az épületek mellé lehet építeni, vagy az épületek közelébe, és 100 aranyba kerül darabonként. Na most ez azt jelenti, hogy 4 ilyen fal részletből már lehet csinálni egy új footment. Tehát ezért mondom, hogy nem igazán éri meg. Nyilván, hogyha eleve beépíti a játék, akkor az jó, de inkább a fejlesztésekre költeném. Különösen arra, hogy erősebbek legyenek az egységek, illetve a knightok esetében még lehet ezeket gyorsítani is. Egyébként, hogyha már megjelennek a knightok, akkor már nem nagyon szoktam footment csinálni, csak archer, mert a knight az gyorsabb is és erősebb is, mint a footman. És őt azért elég nehéz szétcsapni, különösen akkor, hogyha a pajzsa is fejlesztett változatban áll rendelkezésre. Akkor gyertek még ti is. Nagy valószínűséggel egyébként két oldalról jönnek. Nem csak egyfelől fogjuk kapni a jóságot, tehát akkor itt már 2 darab ork bázis van, mind a 2-t ki kell nyírni. Ez is a játéknak a sajátossága, hogy teljes győzelemre kell törekedni. Pontosabban a teljes győzelmet kell elérni, anélkül nem fog tovább engedni a játék minden egyes pályán.
és nem egy nagyon bonyolult, mert 2 pálya kivételével, ami a 4-es és a 8-as, ott van egy kis kalandozás, de egyébként minden pályán az a lényeg, hogy van egy bázisod, és azt a bázist felépítve kell lenyomnod az ellenségnek a bázisát. És ezeket pedig egyre változatosabb eszközökkel tudod megtenni, tehát ennek következtében a játék vége felé a varázslatok már egyre nagyobb szerepet fognak majd játszani. Előzzük meg az újabb Warlock támadást. Lehet látni, igen, hogy északról is és délről is jönnek. Pontosan ezért egyébként én azt gondoltam, hogy most megmutatom 3 részletben, ugye ez már a 3. befejező része az emberek kampányának, és utána az orkokat már nem annyira erőltetném, hanem majd ezután bele fogunk nézni a Warcraft 3-ba, és azért a Warcraft 3-ba, és nem a Warcraft 2-be, mert Warcraft 2-es tartalom már volt itt a csatornán. Igaz, hogy ez a 2-nek és a 3-nak egy sajátos keveréke volt, mert a Warcraft 3 egyik módjaként a Warcraft 2 pályáit éltük újjá. Az is igaz, hogy egy picit változtattak a történeten a készítők, legalábbis kibővítették. Szerintem egyébként jobb is lett, de úgy láttam, hogy akik ezt nézték, illetve az internetes véleményekből, hogy jobban ragaszkodtak volna az eredeti Warcraft 2-höz. Nekem ez a Hive Workshop által felújított, és eddig 11 részt mutattam belőle, meg lehet találni ezt is a csatornán, a Warcraft 2-es tartalmak között. Szóval a Hive Workshop által felújított Warcraft 2 még jobban is tetszett, mint az eredeti, de ezzel a véleményemmel lehet, hogy egyedül vagyok, mert nagyon sokaknak tényleg szíve csücske a Warcraft 2, viszont a Warcraft 3 is, úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor majd a Warcraft 3-mal fogjuk folytatni januárban, ugyanígy 2 hetenként egyébként, mint ezt eddig is tettük, illetve újabban tettük, hogy egyik héten körökre osztott stratégia, másik héten pedig valós idejű stratégia, de nyilván majd még ez is ki fog derülni, hogy hogy lesz, ugyanis lesznek majd újabb stratégiai játékok a 2025-ös évben is, tehát szerintem megint egy izgalmas évnek nézünk elébe ezen a téren is, és hogyha titeket érdekelnek a stratégiai játékok, akkor minden pénteken itt találni fogtok egyet, úgyhogy ezúton is köszönöm, hogyha egy feliratkozással támogatjátok ezt a csatornát, amely a gazdasági, városépítő és stratégiai játékokkal foglalkozik, de a stratégián belül is, mint ahogyan a csatorna neve mutatja, Andrew City Life, azokkal a játékokkal, ahol várost, illetve bázist kell építeni. És természetesen mindezt próbálja intelligensen és káromkodásmentesen megtenni, bár nyilvánvalóan, különösen a stratégiai játékokban, amikor az ember elveszíti, vagy nehéz helyzetbe kerül, akkor nem az adekvát kifejezés, hogy ebugatta, de azért persze próbál az ember disztingválni. Gyerünk, most igen. Na, igen. Most jönne egy ilyen B pluszos kifejezés. Úgy szétcsapta a varázslómat, mint annak a rendje, pedig csak oda ment mellé, de kapva kapott az alkalmon, és bevitt neki egy olyan ütést, hogy az már elég is volt. Varázslók egyébként baromi gyengék, meg a warlockok is,
Hát nekik a varázslataik az, ami ütős. Mondjuk neki elég 2 darab csapás. Most azt kéne itt kisakkozni, igen, ez majdnem eltaláltak. Állított, de csak majdnem. Meg úgy tűnik, hogy 3 csapás elegendő. Igen, már rá is varázsolták a Necrolitra a halhatatlanságot, úgyhogy akkor most még gyere vissza, és mire visszaér, addigra már ki is tudom nyiffantani, mert addigra már elmúlik róla ez a hatás. Nem feltétlenül jó, hogy a Peace-öntekkel így beépítkezünk, mert nem fogják tudni megtalálni az utat, úgyhogy ezért már el is kezdtem a 2-es számú bányát kitermelni. Itt van az új varázslat, a Rain of Fire, vagyis a tűzeső, amely a varázslónak a második szintű varázslata. 3 darab varázslata van. A Skorpiót már korábbról ismerhetitek. Most akkor majd a tűzesőt fogjuk kifejleszteni. Ez viszonylag egy nagyobb támadás, viszont itt már számbeli fölényben vagyunk. És ráadásul, hogyha mondjuk 3-an üttök egyet, akkor már nagyon sok esélyük sincsen. Hiába gyorsabbak valamivel. Farkasokon lovagoló orkok. Hopp, meg is van a másik bázis is. Tehát akkor van nekünk egy északi, meg egy déli bázisunk, és akkor mind a kettőt a földdel kéne egyenlővé tenni. Ehhez biztos, hogy kellenének katapultok is. És le tudjuk majd mindjárt varázsolni a Skorpiót, aki inkább abból a szempontból lesz jó, vagy amelyek inkább abból a szempontból lesznek jók, hogy lassítsák az ellent. Csalogassunk még pár Necrolitot. Egyébként nekem a Necrolitok sokkal jobban tetszettek, mint a Warcraft 2-ben az ogrék és az ogr megályok. Jó, megkapja a gyógyítást. Te pedig menjél vissza, mert a pap viszont amúgy harmadgyenge. Oké, már elmúlt róla a halhatatlanság. Ezt is szét lehet csapdosni. Menjünk tovább. Próbáljuk őket minél jobban gyengíteni. Az a szerencsé, hogy a Necrolitok egyébként lassabban mozognak, jóval, mint az orklovasok, mert mondjuk egy halhatatlanságot rávarázsolni az orklovasra az eléggé csúnya dolgokat tudnak csinálni, főként, hogy eléggé nagy ütők. Már jöhet a katapult is, látom, hogy szépen összegyűlt, 5 darab Necrolit is, azok már komolyabb Kotvász hadsereget tudnának. Mi? $6400 van még az egyik bányába, de lényegében most már a másik bányából élünk. Itt van a katapult, hogy jobban lehet majd a tömegeket oszlatni. Picit előrébb megyünk, és mivel ezek elég lassúak, ezért, ha jól tudjuk, puff, belőni a dolgokat, akkor egyszerre 4 is meghalt. Szeressük. Költséghatékony. Legalábbis nekem. Neki viszont nagyon sokba kerül. Most esetleg
Itt majdnem sikerült egyébként. De most nehogy oda lőjél, mert akkor idegbajt kapok. Most már így ezzel a fejlesztett fegyverzettel, illetve a fejlettebb páncéllal erősebbek a lovagok, mint a raiderök. Most jöhet a tűzeső. És akkor tervezzük meg, hogy is lesz ez a támadás. Itt van 2 darab orkbázis. Föl kéne ezt deríteni. Egyébként a láthatatlanság varázslat erre remekül használható lenne. Viszont a játék úgy működik, ez nem egy bug. Na, 2 raider, menjünk csak gyorsan vissza. Szóval a játék úgy működik, hogyha egyszer valamit kifejlesztettél, akkor a későbbi pályákon már nem kell azt kifejleszteni. Szépen a skorpiók addig feltartóztatják őket, amíg le nem lövik az íjászok. Az a projekt sikeres volt, és akkor most látom, hogy tulajdonképpen a skorpiókkal is föl lehet deríteni, különösen, hogyha ezek nagyobb számban állnak rendelkezésre. Ugye 12 egységet lehet összefogni összesen, egy varázsló maximálisan 4 skorpiót tud varázsolni, tehát akkor 3 varázslónak a teljes manapontját felhasználva lehet erről gondolkodni. Igen, kinyírtuk a skorpiókat, de hát ők igazából csak idézett egységek, tehát azok nem kerülnek nekem semmibe, csak időbe, meg manába. Gyártsuk szépen a szakállas bácsikat. Fából már nagyon-nagyon jól állunk. Egyébként azt láttam, hogy a Warcraft 1-ben fából jelentősen kevesebb kell, mint aranyból. Tulajdonképpen, hogyha most már abba hagynám a favágást, akkor is elég lenne a pálya végéig. Nem így az arannyal, amit azért költünk rendesen. Itt van egy híd, és itt van 4 darab spearman. Hát, ez egy csoda lesz, ha vissza tudsz érni, de elég gyors szerencsére. Álljanak készenlétbe a papok, hogy föl lehessen gyógyítani, ez szerencsétlen. Jó, egymás után jöttek, ez azért jó, mert így akkor a katapult szét tudja őket lőni, és igen, a spearman a katapult ellen nem hatékony. Jött a Warlock bácsi is. És akkor mondtam, hogy tervezzük meg a támadást. Amint eléggé erősek leszünk, illetve látni fogjuk a 2 bázis, akkor már mehet a dolog. Most még nem varázsolnék oda tűzesőt, mert az a baráti egységeket is érheti. És arra gondoltam, hogy akkor a skorpiókat fogom használni a felderítésre, és mivel a déli bázis van közelebb, akkor ennek megfelelően először a déli bázist fogom lenyomni. Pár skorpió, mondjuk úgy egy tucatnyi. És ezek arra is jók lesznek, ilyen tömegben mindenképpen, hogy az egyszerűbb egységeket kinyírják. Kivéve persze a nekrolitok rávarázsolják a hatatlanságot. Viszont a peace-öntöket lehet macerálni ezzel. A többieket nem nagyon, tehát így ezek körülbelül ennyit érnek, de arra teljesen jó, hogy akkor most már látjuk, hogy mire számíthatunk.
Ez nem tűnik olyan túlságosan komoly támadásnak. Ráadásul most a halhatatlanságot is vagy elfelejtették, vagy már nem volt elég manájuk. Leginkább nem volt elég manájuk. Itt van egy kis tűzeső. Most nem érte őket meg, de itt ez a jó, amikor egyszerre 3-at lehet kinyírni. És akkor én elkezdeném gyűjteni tovább a sereget, mert akkor most már hamarosan tényleg elindulhatunk egy nagyobb támadásra. Itt van egy peon, aki óvatlanul itt vágja a fát. Akkor is szétcsapom, hogyha nekem jöttök. Mert ez Knight-tal nem egy nagy deal. Szétütni. Most már van 6 darab ijászom. Na ezzel a 6 darab ijásszal 2-t belelőnek, és az elég is egy raidernek. Ez így már igen hatékony. Az elementálok megjelenéséig ez lesz, ami irányadó lesz. Az ijász taktika. Puff! Még egyszer bekapta a jóságot, meg még egyszer. Ideje lesz szerintem egy második barrakot is építeni. Pörgessük fel a termelést. Ugye ez még az a kategória, amikor egyszerre csak egy egységet lehet építeni, tehát még nincs ilyen, hogy sorba lehetne őket állítani. Nem lehet előre leadni a rendelést. Még egy peontól megszabadítalak. Akkor jöhetnek a többiek utána. Még az a szerencse, hogy ott el lehet surranni az erdő mellett. Volt már, hogy megszívtam, hogy az ott zsákutca volt. Ez is megvan. És hogy így sikerül kivéreztetni ezt az egészet. Azért én is veszítettem a hülyességből, de most már annyi aranyam van, hogy ez nem igazán probléma. Szóval ha így sikerül kivéreztetni az orkokat, akkor lassan meg is indulhatunk a déli bázis ellen. Még ti gyertek csak el. Változatosan küldi az egységeket, de ha elcsalogatjuk őket, akkor kombózni nem tudja. Próbálj meg a gruntra lőni, és gyönyörű. Gyakorlatilag a Raider találta el. Katapultok nagyon brutálisnak számítanak ebben a játékban. Jöhet újabb 1 tucatnyi skorpió, és akkor ezzel tudjuk itt macerálni a peonokat. Illetve föl fogjuk deríteni teljes egészében a déli bázis. Nem tudom, hogy hova járnak aranyászni egyébként, mert itt egyelőre csak egyetlen egy favágó peont látok, de láttam már zsákot is náluk. Na, most ezeket pillanatok alatt ki fogják nyírni, ez nem is érdekes, viszont így most már látom, hogy nagyobb rész dárdások vannak, ami azt jelenti, hogy akkor azok ellen a knightok nagyon jók lesznek, és igazából más nem is kell nekem, csak mondjuk egy 5-6 darab knight, pillanatok alatt ki fogják őket nyírni. Menjetek is gyorsan lefele.
a bázishoz, és most lehet elintézni a dárdásokat, illetve utána már a peonokat is. Itt nekrolit meg dárdások vannak, de olyan nagyon más nincsen. Alapvetően persze mind a két bázis rendelkezik minden épülettel, de azért látszik, hogy milyen taktikát folytatnak, bár most még itt van egy Warlock, aki még sikeresen ki is nyírta az egyik Knightomat, de ez már sokat nem számít, abból a szempontból, hogy ezt a déli tábort mindjárt múlt időbe tesszük. Hogy gyorsan nekrolitot. Ha ilyen gyenge a Knight, akkor akár egy nekrolit vagy egy Warlock is le tudja győzni. Mert azért ezekkel a tűzgolyókkal sebezni tudnak rajta annyit, hogy az ne legyen neki túlságosan egészséges. Közben azért fordítsunk figyelmet a bejövő támadásokra is, de innentől kezdve feleződni fog a támadások üteme, hiszen a déli bázis már majdnem sikerült lenyomni. Végezzetek szép tiszta munkát, nyírjátok ki a peonokat is. Senkit nem lehet életben hagyni. Akkor ezzel a farmmal a déli bázis el is esett, hogyha jól látom. Ja nem, de itt még vannak. Viszont ezek már nem fognak nagyon építkezni. Mert ezeket már pillanatok alatt le fogom nyomni. És akkor ez volt az utolsó épület a déli bázisból. És itt még 2 darab bánya van. Hát ugye a dolognak a szépséghibája viszont, hogy nem lehet több Town Hall-t építeni. Ennek következtében, hogyha be akarom takarítani a túlparton levő aranyat, ha majd erre szükség lesz, nem biztos, hogy már szükség lesz rá, mert itt a jelenlegi helyemen is rengeteg arany van, de ha szükség lenne erre, akkor egészen onnét, egy nagy távolságról kéne, hogy a Peasantök ezt behordják. Jó, akkor jó munkát végeztetek, fiúk, most akkor jöhetnek a gyógyítások. Akkor tudunk egy újabb támadásra elindulni, és az északi bázist is meghódítani, hogyha mindenki föl lesz gyógyulva, illetve hogyha hagyunk itt egy tartalékot is, az soha nem fog ártani. Viszont most már lassan ennek is itt van az ideje. Még egy ilyen csalogatós kört csinálunk. Úgy tűnik, hogy az AI, már ha ezt lehet egyáltalán AI-nak nevezni, úgy van beállítva, hogy csak a katonák mozognak, a nekrolitok azok maradnak helyben, őket nem lehet elcsalogatni. Most már csak az lenne a lényeg, hogy minél több aranyat termeljünk, 2 bányából is tudjátok egyszerre hozni a dolgokat. Tegyünk egy látogatást még itt a katapulttal. És jöhet még egy másik katapult is. Akkor szabályosan tönkre fogom bombázni az északi tábort, legalábbis ez a tervem. Most teljesen gyanútlanul, itt 3 nekrolit meghal. Nem is sejtettek semmit sem abból, hogy mi jön feléjük, csak aztán repült a nehézkő. Egyébként ez az egyetlen egy egység, ami teljesen ugyanaz,
a Warcraft 1-ben az embereknél és az orkoknál is a katapult. Aztán majd a Warcraft 2-ben lesz az embereknél ballista, és az orkoknál pedig marad a jó öreg katapult. Jó használható. Egység. Tényleg brutális sebzésre képes. És annak azért örülök, hogy viszonylag intelligensen működik, tehát azért a baráti tüzet azt próbálja elkerülni. Na ebben lehet, hogy változtattak valamit az előző verzióhoz képest, mert az előző verzióban, még a 94-esre gondolok, ott azért hajlamos volt akár baráti egységeket is lelőni. Itt most ezzel az lesz a probléma, kettő probléma is van ezzel az északi bázissal. Egyrésztről, hogy egy igen szűk hídon keresztül kell átjutni, másrésztről pedig, hogy ott még falak is vannak, amiből az következik, hogy mindenképpen ezeket vagy le kell bombázni, vagy le kell valahogyan rombolni, de a nagyobb gond ezzel a híddal van, valahogyan ott át kell jutni a hídon, és nem ott kell harcba bocsátkozni az orkokkal, mert akkor tuti ráfaragunk. Ha ez megvan, akkor lassan, ami a magyar nyelvben azt jelenti, hogy azonnal ki lehet tolni a hadszintért. Ne keringjél ott, mint gólyafos a levegőben. Gyere szépen, öljen nekrolitot. Nem tudom egyébként, hogy miért a Knight-tal derítek fel, hogy jobb lenne ezt a skorpiókkal megtenni. Mindegy most már. Még egy körre visszajössz, aztán támadhatunk. De próbáltam azért inkább ezt a fontolva haladós taktikát választani, mert az előző alkalommal és volt belőle probléma, amikor túlságosan hamar támadtam. Most viszont már rendkívül hatékonyan tudjuk elhárítani a bejövő ork hordákat, illetve egységeket, és akkor ezzel a 10 pár egységgel át is lehet menni partra. Innentől kezdve itt fogunk védekezni. És természetesen jöjjenek a papok is, katapultok is. A többiek pedig itt maradnak tartaléknak, és ezt is folyamatosan föl kell majd tölteni. Nézzük, mi van még itt. Gyakorlatilag végig falak húzódnak. Ez egy kockázatos taktika, de miután az orkok már le vannak gyengülve, akár be is jöhet. De kockázatos abból a szempontból, hogy itt megpróbálok átmenni a hídon, és akkor bombázzuk már le ezt a Warlock tornyot a katapultokkal. Így jó messziről. Közben a Peace-öntök oda mentek, hogy javítsák, Pavlovi reflex. Ez azért jó, mert akkor őket is el lehet találni. Gyertek vissza, megint jön az ellen. Ó, de nagyon jó az. Az ott nagyon jó. Pont megállt a Spearman.
És így akkor pont szét is lehetett lőni. Menjetek vissza, és akkor próbáljátok meg azt, hogy eltaláljátok a peonokat is. Most már ennek a varázsló toronynak harangoztak, koponya lent van, illetve a farmokat is lehet módszeresen írtani. Valami miatt egyébként az jelenik meg, hogy én mennyit használok a farmokból, illetve hogy nekem mennyi van. Nyilván elfelejtették megcsinálni a játékban. Mindegy, ezzel már nem akadunk fönn. Próbáljuk meg itt távolról lebombázni. Meglehetősen gonoszán, meglehetősen szórakoztató tevékenység ez, és közben kvázi a katapultok védő ernyője alatt ezt a nehéz szakaszt meg lehet oldani. Át tudnak jönni a katonánk a hídon. Itt még vannak raiderök, de ez viszonylag gyorsan menni fog. Ja, és a papok természetesen tudják gyógyítani a katapultokat is. A Warcraft 2-ben már majd Peasant, illetve Peon kell ahhoz, hogy az ostrom fegyvereket is lehessen javítani. De itt még ez működik, teljesen a papok segítségével is. Na, itt egy barrak, az első jelentősebb épület. Gyorsan bombázzuk le, és akkor innentől kezdve indulhat a teljes pusztítás. Jöhet le a Kenál, Necrolit templom, illetve még egy tűzessőt is oda varázsoltam, de kicsit elméreteztem a nagyságát, ez látszik. Viszont ez már nem fogja befolyásolni a győzelmünket. Most már csak egy-két ilyen magányos egység jön szembe. Úgyhogy innentől kezdve már csak az a dolog, hogy leromboljuk teljesen a bázist. És hogyha már a Town Hall is lent van, akkor lényegében már nincsen esélye nyerni. Így is van. Megnyertük a 9-es pályát. Következhet akkor a 10-es pálya, amely az átkok vagy átkozott templom névre hallgat. Itt kapunk egy nagyobb létszámú sereget, és ezzel kell múlt időbe tenni az ork templomokat, illetve megölni az összes orkot. Lényegében ugyanaz a feladat, mint az előbbi pályán, illetve az összes többi pályán, de akkor nézzük, hogy hol vannak az orkok. A messzelátás varázslat tud nekünk segíteni, de nekem van egy olyan érzésem, hogy itt a hídon túl lesznek majd. Földerítünk egy Knight-tal, már ott is van egy Grunt, meg egy Spearman, sőt 2 darab Grunt. Próbáljunk meg nem egységeket veszíteni. Úgy tűnik, hogy meg is kapta a halhatatlanság varázslatot, akkor valahol a közelben Necrolit is van. És rögtön az egyik Knightomat ki is nyírta. Addig emberkedett vele. Igaz, nem sikerült, viszont sok footman is van, bár inkább a Knightokat használnám.
A nehézségét ennek a pályának az adja, hogy nem lehet az összes egységet egybe mozgatni. Külön-külön kell. Illetve még egyelőre nem látom, hogy hol lesznek ezek az átkozott templomok. De mindjárt ki fog derülni. Már mind átjöttünk a hídon. Esélyes egyébként, hogy itt az út mentén kell menni, és majd úgy fogjuk tudni ezt megtalálni. Ott jönnek a pókok, akkor Varlok is van a közelben, és eléggé sok pók. Te jó ég! Mennyit levarázsoltak? Ez így már nem annyira jó. Hú, rengeteg. Jó, az a szerencse mondjuk, hogy azért tudjuk tartani magunkat. Csak, hogyha mondjuk 10 pók rá mászik egy knightra, akkor még a knightot is ki tudják nyírni. De nem baj, most akkor a warlockok kiadták a mérgüket, vagyis a manájukat, ami azért jó, mert akkor nem fognak méregfelhőt varázsolni. Még mindig jobb, hogy pókinváziót kaptunk a nyakunkba. Ráadásul, ugye ezt én is meg tudom csinálni a skorpiókkal. Akkor most felderítek a 12 darab skorpióval, hogy mi itt a helyzet. Hát ne emberkedjetek velük, hanem inkább földeríteni kellett volna. Bár úgy tűnik, hogy egyébként majdnem sikerült is mind kinyírni a bejövő orkokat. De azért ezt nem egészen így gondoltam. Mindegy, ezek idézettek, úgyhogy nem számít ebből a szempontból. Akkor marad a klasszikus felderítés a Knight-tal. És viszont ezek most már harmadgyengék, plusz a halhatatlanság is elmúlt róluk. Úgyhogy innentől kezdve már könnyű prédák. Gyűjtsük itt a manát, és aztán majd a varázslók megint tudnak skorpiózni. Nézzük, merre is vannak ezek. Ott egy csontváz. Ezek annyit érnek, mint halottnak a csók. És itt vannak viszont sokan. Csoda, hogy haza vissza tudunk érni, de még menjen, és akkor most kell egy jól irányzott tüzessőt oda be. Úgy, szépen halljatok csak meg mind. És így már nem lesz ezzel akkora probléma, bár egyik varázsló azért csak az életével fizetett a tűzessőért, de úgy tűnik, hogy sikerült kiüríteni az ork bázist. Még a skorpiókkal ide benézegetünk, hogy mi a helyzet. És hogyha viszont ez megvan, akkor elindulhatunk. Úgy tűnik, hogy már sokan nincsenek. Már szabadon tudják a skorpiók macerálni a barrakot. Jöhetnek le a peonok. És akkor kezdjünk neki a pusztításnak. Mindig ez a legjobb része a dolgoknak, amikor már lehet kegyetlenkedni. Illetve amikor már tudod, hogy nagy valószínűséggel meg fogod nyerni. A falakat végig le lehet bontani.
tornyok ugye nincsenek. Innentől kezdve all down, tehát le lehet nyomni. Nem is beszélek most akkor, hanem csak élvezem a hódítás örömét. Ez úgy tűnik, hogy nem volt egy nehéz pálya. Ezt tényleg mindjárt megnyerjük. Repülnek a bombák. És itt még van egy templom. Meg még 2 darab farm. De igazából ez már tényleg csak 1-2 lövés. És ennyi is volt ez a pálya. Jóval rövidebb volt, mint az előző. Körülbelül 10 perc sem kellett ahhoz, hogy megnyerjük. 11. pálya Rockard és Stonard. Itt már egy jelentősebb hadsereget kapunk, és itt lesznek majd elérhetőek a végfejlesztések is, amely az emberek részéről a vízelementát fogja jelenteni, az orkok részéről pedig a démont. Keressünk is gyorsan egy bányát, ez eléggé szerencsés, mert viszonylag közel van a bánya, és akkor az lenne a lényeg, hogy nem elépíteni a helyét, ami a problémás, hogy úgy látom, hogy nem csak fentről, hanem innét is jöhetnek, ráadásul rögtön az elején már egy raiderrel kezdték az orkok a támadást. Nem baj, most viszont már alapból is vannak papjaink. Pontosabban egy papunk, de mindjárt lesz több is. Illetve alapból kaptunk egy varázslót is, aki már helyből tudja a Skorpiót és a Rain of Fire-t is. És majd a későbbiekben kell kifejleszteni, hogy tudja a vízelementált is. Ami tulajdonképpen a mindenható ütőkártya lesz ebben a játékban. Hát igen, ez is a játék korai mi voltát mutatja, hogy van egy olyan egység, ami Jolly Joker. Ugye a későbbiekben már nem lesz így. Ha csak az Age of Empires-re gondolunk, vagy az Age of Mythology-ra, sem a mítikus, sem az elit egységek nem mondhatóak Jolly Jokernek, tehát vannak erős egységek, de még a legerősebb egységnek is megvan a gyenge pontja. Na most a varázsló által idézett Water Elementálnak, illetve az Orc Warlock által idézett démonnak hát nem nagyon lesz gyenge pontja, vagy legalábbis elég nehéz lesz megállítani. Ennek megfelelően az orkok is tudnak majd kellemetlen meglepetéseket okozni. 2 bázist kell lenyomni, hasonlóan a 9-es pályához, de jóval nagyobb ellenállásra számítok, és úgy tűnik, hogy már itt a környéken is elhelyeztek ork megfigyelőket, úgyhogy ezeket is ki kell szólni innét. Plusz már jönnek innét is, ami azért problémás, mert az viszont a bányához, így a Peasant-ökhöz van közel. Már el is kezdte lőni a Peasant-öket. Így egy raider is befigyel itt, na az pont nem kellett volna a papnak emberkednie raiderrel.
Mindegy, most már. Aranyunk viszont van. Kicsit megzavarta ez a munkás gyerekeket, de most már rendben lesz a dolog. Viszont akkor pótoljuk a szükséges pap mennyiséget. Egyelőre nem támadnak komolyabban, inkább csak ilyen puhatolózó támadásokat visznek be. Ilyen 2-es, 3-as támadások. Na igen, ez se kellett volna. Akkor agyővarázsló. Ezt is lehet megépíteni. Még a 4 skorpiót levarázsolta, de az annyi volt. Plusz még itt a halhatatlanság is. De nem baj. Ezzel viszont az ideje megy. A Raidernek. Akkor mindjárt Necrolit is megkapja jó megérdemelt büntetését. Jöhet a Stables, utána pedig a varázsló torony is, hogy ki tudjuk pótolni. Rosszul mondtam, láthatatlanságot nem fejlesztettem ki az előző pályán, most még nem elérhető, de a következő pályán én úgy emlékszem, az utolsó pályán már minden alapból elérhető, független attól, hogy kifejlesztetted vagy sem. Viszont mondom, ezt a varázslatot nem nagyon szoktam használni, mert nem látom akkora értékét, mint amennyibe kerül a végvarázslatok, tehát a legerősebb varázslatok, mind a paknál, mind pedig a varázslónál 3-3000 aranyba kerülnek. Most egy láthatatlanság miatt én nem fogok 3000 aranyat fizetni, az biztos. Egyébként jól le is gyengültünk itt a hülyeségnek köszönhetően. Na, tehát például ezt szeretem, hogy most a katapult van olyan intelligens, hogy mivel látja, hogy ott a baráti egység, ezért nem fog oda lőni. Oh. És ott a Warlock, már be is kaptuk. Cloud of Position-t. Lehet egyébként nem ártan egy ilyen fallal levédeni ezt a részt, mert itt viszont most nagyon elkezdtek támadni. Gyengülő tendenciát mutatunk egyértelműen. De mindjárt meg fogjuk oldani. Nem kéne hagyni, hogy ezek a piros csuhások itt kellemetlenkedjenek. Szerencsére nem tart olyan sokáig ez a méregfelhő. Az orkok egyébként szerintem ebben a játékban egyértelműen gyengébbek, már az egységeik erősebbek, de a varázslataik azok gyengébbek, ugye különösen ami a gyógyítás feltámasztást jelenti. Na ott a démon. Júj, na ez kemény lesz. Ez nagyon kemény lesz, mert ez a démon, ez 2 csapással szét tud ütni egy knightot. Mint hogy már 2-t szét is ütött. Jó lenne, jó lett volna megmenteni azt a knightot, most ez nem sikerült. De ha más nem, legalább a katapultot próbáljuk meg valahogy megmenteni. Az se sikerült. Jó, ez egyre jobb, és egyre többen jönnek. Mi lesz itt, gyerekek? Mi lesz itt? Bajba leszünk? Nagyon? Mert most már eléggé gyengék vagyunk. Azt úgy meg kellett volna menteni, csak úgy mondom, hogy ez nem sikerült, ez nem annyira fahintos.
Még itt meg is kergetik, szerencsétlen Peace-t. Most már valahogy össze kéne szedni magunkat. Több helyről való támadás, ez nem tett nekem jót. Akkor próbáljuk most már valamit kezdeni, mert katapultot veszítettünk, Knightot veszítettünk. Jó, hát volt egy démon támadás is. Erre jó egyébként, hogy föltartóztassa a démont a Skorpió, mert amíg a skorpiókkal foglalkozik, meg a skorpiók körül veszik, addig az ijászok tudják lőni. Mindjárt kevesebbet kell dolgozni rajta. Na, szóval, hogy alapvetően az emberek a varázslatokban jók, az orkoknak, meg az egységei erősebbek, különösen, ami a démont jelenti, az egy brutális nagy pusztító ebben a játékban. És ennek örüljünk, hogy az AI az nem alkalmazza azt, amit majd én szeretnék, hogy tudniillik több ilyen végfejlesztős egységet küldök oda. Úgy tűnik, hogy nem nagyon mosolyog ránk a szerencse, mert dupla katapultos támadás. Ami eléggé durva. Még egy Knightot veszítettünk. És amit most nagyon el kéne kerülni, hogy ezek ide érjenek. Először azt, utána pedig azt. Még egy footman mínusz. És még egy pap mínusz. És majdnem a másik is meghalt. Csak annyi, hogy éppen sikerült az esőről elmennie. Most jól legyengültünk, és egyre többen fognak támadni. Így itt valamit ki kell találni, de nagyon gyorsan. Az egyetlen egy dolog, de tényleg csak az egyetlen egy dolog, ami ebben jó, hogy legalább az aranyat hatásosan tudjuk begyűjteni. És közben annak ellenére, hogy kevesebben lettünk a csalogatásról, nem fogok megfeledkezni. Muszáj lesz. Pontosan azért, hogy ne gyűjjenek föl. Jó. Most itt jön 3 darab nekrolit. Ez nem akkora probléma, de az egyik tuti meg fogja kapni a halhatatlanságot. Ha van rá elég manájuk, de most nem volt szerencsére. Jó, akkor ez 3 nekrolit mínusz neki. Ha lesz rá pénzünk, akkor lassan jöhet a varázslótorony, és próbálok minél inkább a térkép széle fele terjeszkedni. Most már van pénzünk. És akkor onnantól kezdve a varázslók azok nekem arra fognak kelleni, amíg még nem tudunk vízelementált, hogy blokkolják majd az ellenfelet, a skorpiók, különös tekintettel a démonokra, mert azok, mint mondtam, brutális nagy pusztítók, a démonokat pedig a warlock varázslója, de ugye amíg a Cloud of Positionnél, vagyis a méregfelhőnél ide kell jönni a közelbe, addig a démont azt le tudja varázsolni kényelmesen, akár a bázistól távol, akár a saját bázisán. Ugye ezek idézett egységek, de tartanak annyira hosszal, hogy azok ide is fognak érni. Ouch! Ó! El vagyunk ezzel késve. Ráadásul még egy pap is. Megúszta. Megúszta, nem fokon hullott, de megúszta. Jó, nekrolit, az nem gond. Azért gondoskodjál róla. Megfelelően kész a varázslótorony.
és még nem tudjuk azt se, hogy hol van ez a Rockard és a Stonard, bár hát onnét, hogy a térkép alsó részét már felfedeztük valószínűleg, a éjszakon lesz mind a kettő. 900 egy varázsló, és 3000 az, hogy tudjunk Water Elementált varázsolni. A Water Elementál varázslása pedig a teljes manáját föl fogja emészteni a varázslónak. Na most nagyon sokan jönnek. Most egy katapult jó szolgálatot tenni, de az nincsen. És akkor próbáljuk meg így, hogy minél gyorsabban mindenkit kinyírunk. Ha ezt ki tudod, ha ki tudtad volna, nem sokan múlott, bekkelni, akkor jó. De így mind a 3 Knight ráment erre a kis kalandra. Nem baj, előbb-utóbb csak egyenesbe kerülünk. Jöjjön még egy Knight. És közben már készen van az 1-es számú varázsló is. Ezt megvárjuk, amíg föltöltődik manával, és majd akkor fogom a Skorpiót levarázsolni, hogyha jön a démon. Mert az előbb-utóbb jönni fog. Persze az lenne a célszerű, pontosan az lenne a célszerű, hogyha a warlockokat kinyírnánk. Hát ugye az a gond, hogy most már egyre nagyobb erőkkel támadnak, de de szép volt. Saját katapultja találta el a Raidert. Ez azért jó, mert akkor az egyiket már ki is lehet nyírni. És akkor most az lenne a lényeg, hogy gyorsan, viszont én is kinyírjam az ő katapultját. Akkor tudunk fejlődni, növekedni addig. Jó. Ezt meg hagyták is az orkok. Már nem érkeztek ezt megakadályozni. Újabb démon. Na jöjjenek azok a skorpiók. 3 darab. És addig, amíg ő vele foglalkozik. Igaz, hogy mindegyik csak egy csapás, de abból a szempontból, hogy már legalább sárgára sikerült levenni, már nem olyan rossz. Relatív, hogy nem olyan rossz, így is 2 knightunk ráment. De hogyha még ez se lett volna, akkor még pusztítóbb lenne a démonnak a hatása. Ez egy csúnya varázslat. De majd én is fogok tudni ilyet, csak már legyen elegendő pénzem hozzá. Az nem árt felfejleszteni a pajzsát az embereknek, és akkor ezt a pár spearment, ezt még elcsalom. Lehet, hogy a warlockot is, bár szerintem ez a warlock volt, amelyik a démont levarázsolta, úgyhogy most nagyon sok manája akkor neki nem lehet. Jöjjön egy pár skorpió, és akkor, hogyha minden jól megy, miért is nem menne minden jól, akkor ezt ezzel meg lehet oldani. Jó. Még a Knightot is sikerült megmenteni, és innentől kezdve ez már megoldható. Egyszer, meg még egyszer, és most tűnik úgy, hogy már újra egyenesbe vagyunk. Volt egy pillanat, amikor eléggé necces volt, eléggé kérdéses volt, hogy tudjuk-e tartani magunkat, de szerencsére már ez megoldható. Igen, először a nekrolitot, mert magára nem fog tudni halhatatlanságot varázsolni. És váltott lovakkal, szó szerint váltott lovakkal megyünk. És csapjuk szét gyorsan a warlockot.
gyorsan egy gyógyítást. És így már akkor a többi az meg is oldható. Jó. A Warlock állományt is meg kéne ritkítani, és közben akkor elkezdem kifejleszteni a vízelementált. Csak az a baj, hogy közben már egyre többen jönnek, viszont most már mi is eléggé rendben vagyunk. Azért egy Knightot még sikerült neki megölnie. De nem gond. Nézegessünk ki. Kis ízlelt lábú barátainkkal, mi a helyzet. Illetve ezeket is lehet a csalogatásra használni. Na, most téged viszont könnyen le foglak tudni lőni. Igen, ezek a spearmanek, ezek nagyon gyengék közelharcban. Teljesen föl kell, hogy legyen töltődve manával ahhoz a varázsló, hogy tudjon vízelementált varázsolni. Úgyhogy most az lenne a lényeg, hogy minél több ilyen varázslót készíteni, hogy minél több vízelementált tudjunk. Illetve, amíg az nem megy, de közben ott egy újabb démon. Na, most nem tudunk vízelementált, de tudunk skorpiókat, és akkor így 4 darab skorpióval rájuk szállunk. Rászállunk. Egy Knight mínusz megint. De most már csak egyet nyírt ki. Mennyien vannak ott? Puff! 3-nak is annyi. Az csúnya. Pénzből viszont most már igen jól állunk. És na most meneküljetek, mert most jön a katapult. Nem gond. Megoldottuk. $600 arany van összesen a bányában, meg kéne nézni, hogy hol van még bánya. Általában az utak mentén szokott lenni, tehát az utak vezetnek a bányába. De nem mindig, persze. Egyelőre egy Spearman. Ott van. 38.400 arany van benne, az egészen barátságos. Viszont meg kell kerülni az erdőt, kivéve, hogyha elkezdjük kivágni a fákat. Már jó sokan gyűltek ott össze. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy nem megkerülhető most már, hogy Water Elementált varázsoljak. És akkor már rögtön 2 is. Ezek nem annyira erősek, mint a démon, viszont rendelkeznek némi távolsági támadással is. Egyetlen egy lövés nekik minden Warlock, minden Necrolit, peonokról meg nem is beszélve, és a raideröket is
2-3 csapással el tudják intézni, és ugye az a probléma, hogy a raiderök maguk is eléggé gyorsak. Puff! Ezt ott meg is érdemelted. Viszont ez sokat fog segíteni abban, hogy előbbre jussunk. Még van 2 darab nekrolit. Csak volt. Na most ezt nem szeressük, amikor a katapult gátolva van. Az egy nagyon nagy blamázs lenne, hogyha egy ilyen egyszerű kis semmi csontvász kinyírná. Tudunk 2 lövés, de úgy tűnik, hogy most már mind a 2 elementálomat legyőzték, nem baj, viszont már van 3 varázslóm. Még ezt a 2 rondasságot innét eltakarítom. Közben pedig már elkezdték begyűjteni a keleti bányából is az aranyat. Ott repül a nehéz kő. Azt annyi, Varga Béles. És aztán lassan már tudunk fordítani is az esélyeken. Lassan. Jöhet még farm. Az idézett egységek azért is jók, mert nem vesznek igénybe farmot sem, tehát nem kell nekik élelem sem. Újabb 2-s Water Elementál támadás. Ami jó lenne, hogyha nem kapott volna egy halhatatlanságot. Nem baj, akkor addig a többit próbáljuk meg. Iffantani. Ez is megvan. És még okozunk nekik nagyobb károkat, amennyit lehet. De az a baj, hogy mondom, a raiderök hatékonyak. Ezek ellen sokkal hatékonyabbak, mint az én knightjaim a démonok ellen. Mert hát ugye gyorsabbak. Biztos, hogy nem ártana már majd egy katapult. Ami jó egyébként, hogy a Kovács műhelyben található fejlesztések azok minden katonára, így az elementálokra is vonatkoznak. Ott van az egyik orkbázis, nem tudom, hogy a Rockerd vagy a Stoner, de minden esetre mind a 2 város az elég kiterjedtnek tűnik. Meg hát 11. pályán nyilván már eléggé kiterjedt is a dolog. Majdnem betalált, na de majd most úgy is van. Jöhetnek még a gyerekek. És még varázsló. Na, most már nem királykodtok annyira. Ó, és ott egy peon. Hát azt szétcsapjuk így. Távolról.
kedvesség szeretettel. Meg vagyunk ezzel is. Lassan kéne készíteni egy támadási tervet. Puff! Ott a beosztásod. Terítsünk föl akkor skorpiókkal. Most már 5 varázslónk van. Azzal már nem fognak minket eladni. Ráadásul már peonjait is nyírjuk. Nem tudom egyébként, hogy miért ide kellett jönni fát vágni, de vegyük úgy, hogy buta az AI. Egyáltalán ez van. Katapult, meg közben akkurátusan lő mindenkit, a saját egységeket is. Ez gyönyörű. Úgyhogy ugyan a felfedezési cél az nem valósult meg, de minden más tulajdonképpen igen. Sikerült kinyírni. Gyere vissza! Gyógyugassál! És lassan jöhet még egy ilyen water elementálos támadás. Gyakorlatilag fontolva, haladva föl lehet őt prédálni. Mondom, nem tudom, hogy miért jön oda az a Peasant, vagy Peon, mert az orkoknak peonjuk van. Igazából csak a kinézetben mások. Nézzük meg, mit tudunk kezdeni 3 darab water elementállal. Ezzel már azért illik igen hatékonyak lenni. Még a raiderök ellen is. Vegyük úgy, hogy akkor ez a Stonard, ahol most vagyunk. Ez is egy szórakoztató rész, ráadásul ezek az elementálok az épületek ellen is igen hatékonyak. Gyakorlatilag, mint egy ilyen akciófilmben egymás után lövöldözik le az ork egységeket. Azért arra a katapultra a végeken fordítsunk figyelmet. És akkor innentől kezdve megkezdődhet a Stonardnek a lebombázása. Ha Barrak is lent van, akkor meg már gyakorlatilag nem nagyon tud mit csinálni. Többi már csak formaság. Közben viszont már fordítsuk figyelmünket a másik frontra, illetve a másik orkbázisra, a Rockardre. Rockard. Inkább Rockard, így ejtik ki. Stonard lényegében elesett. És fokozzuk a nyomást. Újabb 3 ilyen szépséggel. Igen, mondjuk nem tudom, hogy mi lett volna, hogyha az AI is egyszer ilyen 3-4 démont küld ellenem.
Úgyhogy itt ezen a szinten már elbillen egy kicsit a játék, és inkább a szórakozásról szól, mint a kőkemény hadviselésről. De nem baj, ilyen is kell, hogy legyen. Nézzük akkor a Rockerd, mit tud. Raidereket, azokat mindenképpen látok. De ezekkel is gyorsan el lehet ám bánni. Igazából a Water Elementáloknak már minden ilyen kisebb egység egyetlen egy lövés. És ráadásul ez különösen vicces, hogy lehet lőni keresztül a falon is. Úgyhogy itt, ami veszélyeztetni tudja a Water Elementálokat, azok csak a Raiderök. Innentől kezdve pedig le lehet bontani a Rockerdet is. Elég gyorsan fog menni, de nem baj, azért még a biztonság kedvéért csinálok egy pár elementált, hogy meggyorsítsuk ezt a folyamatot. És itt már nincsen semmi. Ugye teljes győzelemre kell törekedni, illetve a játék csak akkor fogja megadni, hogy győztél, hogyha tényleg minden orkot kiírtasz. Ez is a 90-es évek sajátossága volt, amivel azért volt néha problémám, mert előfordulhat, hogy egy magányos orkharcos valahol még a térképnek a legszélső sarkában található, és akkor idő az, amíg az ember felkutatja, idő és idegölő is. Mondjuk itt már ezzel nem lesz probléma, mert most már csak egy-két épület, és aztán annyi nektek. Egy Bambi. Ott még egy Warlock. Ja igen, mert még a varázsló torony, a koponya az még fönnmaradt. De már annak is vége. Közben persze tűnnek el a Water Elementálok, mert lejár a szavatossági idejük. Még az a szerencse, hogy az idézett lények nem örökké maradnak meg. Legalábbis az ő szempontjából, de ez már úgyse fog rajta segíteni, mert már itt vagyunk, a városházat lebontjuk, aztán készen is vagyunk. És igen, itt még maradt egy kis ilyen farm maradék, amit szintén le kell bombázni. Meg még egyet épített, sőt, ott még peon is van. De kis barátom, neked már sok babér nem terem. Megnyertük a 11-es pályát, és következhet a 12-es, a befejező pálya, ahol a Blackrock spirált kell lerombolni. Ez nagyjából már ugyanúgy néz ki, mint az eddigi pályák. Nem is mondanám igazából nehezebbnek sem, sőt, egy kifejezetten könnyű pálya, már abból a szempontból, hogy rögtön varázslóval indítunk, akivel már minden varázslatot végre tudunk hajtani, ugyanis az utolsó pályának az a sajátossága, hogy már minden elérhető. Úgyhogy ez nem egy akkora történet. Igazából, hogyha okosan osztjuk be az egységeket, akkor akár gyorsan is meg tudjuk nyerni ezt a pályát, mert megint ez a Water Elementálos taktika érvényesülhet. Viszont mivel a láthatatlanság is adott, ezért akkor kipróbálom ilyen láthatatlannak lenni. És simán el lehet majd jesszelni az orkok között, ameddig láthatatlan a lovag. Nem fognak minket észrevenni.
pici, ilyen kis zöld, villogó, pulzáló keret jelzi azt, hogy ő láthatatlan. Elmegyek mellettük, észre sem vesznek, elfordulnak, de semmit nem is sejtenek, viszont, hogyha megtámadnám őket, akkor azonnal láthatóvá válnának. A két katapult is nagyon hasznos egyébként, gyakorlatilag tönkre is bombázta őket. Közben elmúlt a láthatatlansága a lovagnak, és amiatt kezdtek el jönni, mert hát ez sem végtelen, viszont nem gyengíti le az adott egységet, mint az orkoknál a halhatatlanság, illetve az Unholy Armor esetében. Ráadásul olyan kényelmes helyzetben vagyunk, hogy ez még egy jól védhető hely is. Hiába vannak sokan, mert nyilvánvalóan rengetegen vannak, de csak egyfelől tudnak támadni. Másik oldalról nem tudnak jönni, mert sűrű erdő veszi körbe a bázisunkat. És puff! Na, ilyen szépen ki lehet őket nyírni. Két katapult előnye, csak aztán baráti tüzet ne kapjunk. A bánya is viszonylag közel van. Ott van még egy messzebb, de addigra már majd ki kell tolni a hadszintért. És azt nézem, hogy mit lehet ezzel kezdeni. Nyilván egyrésztről csalogatni. És ott van a démon is. Na most kell levarázsolni a Water Elementált. Az egy baromi nagy szerencse, hogy pont eltalálta a katapult a démont. És azért hiába nagyon erős, de egy katapulttal szemben, különösen, hogyha telibe eltalálja, nem nagyon fog tudni mit kezdeni. Én meg akkor még itt egy kicsit kegyetlenkedek, ameddig tart a varázslat. Célszerű ilyenkor már megtartani a Water Elementálokat, hogy legyen tartalékba, mert az akkor meg tud küzdeni a démonnal. Puff! Na most viszont én kaptam be a jóságot. Te telibe. És akkor ez azt jelenti, hogy ez a katapult majd ide is fog jönni. Előbb vagy utóbb. Úgyhogy akkor kutassuk föl és likvidáljuk mielőbb. Ott is van, igen. De közben meg itt van a dárdás, meg a farkaslovas is. Úgyhogy akkor erről is gondoskodni kell, de hát ez gyönyörű, szóval gyakorlatilag az jut eszembe, ugye utolsó pálya, amikor a Dűne 2-nek játszottam az utolsó pályáját, és ott ugye nem katapultok voltak, hanem ezek a rakétavetős tornyok. 4 rakétavetős tornyot építettem, és akkor ezek hatásosan tudták lőni az ellent, aki gyakorlatilag nincsen jobb szó rá, fosta magából az egységeket, tehát folyamatosan jöttek, és mindet szét kellett lőni. Itt azért most még nem ez a helyzet, bár egy lovagot most veszítettünk. A katapultjuk szétlőtte az enyémet. Gyertek csak! Viszont ez, hogy sorba jönnek, ez a lehető legrosszabb nekik, mert így nagyon jól el tudjuk őket találni, és ráadásul a dupla katapult, az pedig különösen halálos, most már épülhet a varázslótorony is. Na jön egy Warlock, meg még Necrolit is, ugye a Warlockról kell gondoskodni.
ne tudjon méregfelhőt varázsolni. Viszont próbálom picit távolabb tartani, hát így is sikerült sajnos levarázsolnia. Próbálom picit távolabb tartani a nekrolitoktól, mert hogyha túlságosan közel van hozzájuk, akkor halhatatlanságot fognak rá varázsolni, és akkor meg aztán nem szabadulunk meg tőle. Mint ahogy itt már ki is segítették egymást. Most akkor büntetlenül tudja őket lőni. Na, még egy Water Elementál, hogy elejét vegyük az újabb démon támadásnak. Még az a szerencse, hogy csak egy jön. Így szépen. Puff! 2 is odalőtt. Az már ott van. Úgyhogy ez a pálya tulajdonképpen már arról szól, hogy tartsunk ki addig, amíg elég erősek nem leszünk ahhoz, hogy tömegével tudjunk Water Elementálokat varázsolni, és akkor onnantól kezdve már sima ügy az egész. De addig azért ki kell tartani, és hát sokszor tényleg ilyen pillanatokon múlik, reflexeken, hogy jól tudunk-e kijönni az adott helyzetből, vagy kevésbé jól. Mert itt sok babér nem terem nektek. Ez a támadás most teljesen megtört. Menjünk még. Ezt a katapultot ott fönt ki kéne nyírni, mert az már elég sok kellemetlenséget okozott. De eléggé messze van. Ráadásul valószínűleg eléggé közel is az ellenség bázisához. Lehet nem ártana pár skorpiót levarázsolni, hogy legalább felderíteni tudjanak. Most minden esetre már 3 darab varázslónk van. Illetve arra is vigyázni kéne, hogy Peasant-ök ne vágják át az erdőt. De mondjuk szerintem ezzel nem lesz akkora nagy baj. Legfeljebb annyit tehetnének meg, hogy ott közelebb vágják a fát a bányához, hogy legyen ott is egy út. Megpróbálom ezt a katapultot gyorsan elintézni. Ha más nem ilyen kerülő úton, már érzékelte is, hogy itt vagyok. Amit azért problémás, mert hogy itt ez a Knight, ez meg is murdelt, amiatt már eltalálta. Hát vannak egy páran, nem mondom, de hát utolsó pályáról van szó, úgyhogy nem is csoda. Az a szerencse egyébként, hogy egyelőre innét a tó felől nem közelítettek, mert akkor tudnák macerálni a Peasant-eket is. Na, elindultak, és még démon is, de most már föl vagyunk szerelkezve, hogy dupla Water Elementálos támadást kapnak, ami már akkor elég lesz. Démon bácsi kicsit megkeveredett.
Ami azért lesz problémás, mert én azt hittem, hogy itt hülye a démon, de kiderült, hogy nem át tud jönni az erdőn. Úgyhogy ez egy parasztba került most. A Water Elementálok is egyébként gyógyíthatóak. Szerencsére. Talán csak láthatatlanság, illetve hallhatatlanság varázslatot nem lehet az elementálokra rátenni, mert akkor automatikusan eltűnnek, mondjuk ez érthető is, mert mondjuk egy láthatatlan Water Elementál, vagy pláne egy hallhatatlan démon, na az azért nagyon gyilkos kombó lenne. Így is ezek ilyen szuper egységnek számítanak, tehát nem tudok mit mondani, nagyon-nagyon jól működnek, és ezekből kell ezen a szinten már minél többet csinálni. Csak azért nem bírja azt legyőzni, mert halhatatlan, de már nem sokáig. De még egyszer megkapta a halhatatlanságot, ott láttam. Jó, akkor ezt hagyjuk. Foglalkozzunk inkább a lényegesebb dolgokkal. Amivel lehet. De most már téged is ki tudlak nyiffantani. És akkor itt van az 1-es számú bázisa. Vagy hogyha úgy nézzük, akkor ez lehet a 3-as számú is. Nyilván az iránytól függ. De még több varázslót kell csinálni. És akkor ez lesz a titka a dolgoknak. Annó is ez volt egyébként. Csináltam 4 Water Elementált, és akkor az volt a gyilkos kombó. Itt meg még egyébként többet is lehet, mert már nem csak 4 egységet lehet összefogni. Hát ott is lehetett volna többet, de ugye ez, hogy volt egy korlátja annak, hogy hány egységet lehet összefogni, nyilván azért kényelmesebb úgy mozgatni. Igazából ez már csak itt gátolja ezeket. Úgy, rögtön ott 2-nek annyi is. Ez nagyon emészi ám a manát, hogy fölgyógyítsuk, mert nagy életerőponttal is rendelkeznek. Akkor most indulhat egy ilyen majdnem 4-es támadás. Azért mondom, hogy majdnem 4-es, mert az egyiknek már csak feles az életereje. És ott van majd még egy bázis, és gyanítom, majd lesz még egy harmadik is. Itt egy bánya. Ez viszont úgy tűnt, minthogyha kiürült volna. Ez a bázis. Azért vannak még valamennyien, de már jóval kevesebben, mint amennyire én számítottam. És ott egy démon. Démon az nagyon szereti a parasztokat macerálni. Tök váratlanul jött az erdőből. Legfeljebb, amit már építeni kell, az egy 2-es számú balra. Több mindenre már nem is lesz szükség. És neki pedig a 3-as számú bázisa mindjárt romokban fog heverni. Ettől már nem választ el minket olyan sok. Akkor már annyival is kevesebbet kell megoldani. Na, ezt is megéltük, hogy a Water Elemental menekül. De nem akarom, hogy kinyírják. És a Raider azért az hatékony.
ellene. Legalábbis hatékonyabb, mint mondjuk a Knight a Démon ellen. Viszont nincsenek démonok, úgyhogy ezt sikerült is itt megcsinálni. Kibontjátok a falat, és akkor mehettek a következő bázisra. Bár az igazság az, hogy már elkezdett fogyni az életerejük, mert az idézésnek az időtartama az lejárt, plusz még 2-s katapult támadást is kaptak. Úgyhogy varázsoljunk majd újakat leginkább. Itt ez azért jó, mert miután egyből el tudja intézni a Warlockot, a nekrolitoknak nincsen idejük a halhatatlanságot rávarázsolni. Egyébként a vízelementálok majd a Warcraftnak a későbbi részeiben is hasznosak lesznek, de már nem lesznek ennyire erősek. A Warcraft 2-ben azt hiszem nincsenek, démonok ott is vannak, de nem ennyire erősek, majd a Warcraft 3-ba lesz, a főmágus tud vízelementált varázsolni, amely a szintlépéssel válik egyre erősebbé. Na, viszont most elindítunk egy ilyen 6-os csomagot. Elvégre a sör, meg a pezsgő is 6-os rekeszben jó. Azért itt van még egy démon, de hát ez semmi nem volt. A probléma egyébként tényleg csak az, hogy ezek most egymást is gátolják. Így azután a katapult azért az eléggé hatékonyan tudja őket nyírni. Igen, mert eléggé sűrű itt a falhálózat. Hát gyerekek, most nagyon gatyán teljesítetek. Legalább azt elértük volna, hogy a katapult a saját egységeket lője szét. Mondjuk nem mondom, rengetegen is vannak, de mi is egyre többen leszünk, ráadásul brutálisan sok aranyunk van, úgyhogy ebből aztán már lehet építkezni. Arra azért figyelnék, hogy mindig legalább egy varázslót meghagyjak, úgyhogy teljesen föl van töltve, hogy tudjon elementált varázsolni. Már nyilván a démonok ellen is. És még nem is fejlesztettem fel fullra a fegyverzetet és a pajzsot. Na de majd most. Nem biztos, hogy ott emberkedni kellett volna a Grunttal, de megúszta szerencsére dolgot. Akkor indítunk nekik egy újabb kedvességet. Emeljük a tétet, és akkor 8 darab Water Elemental már csak elég lesz, hogy ledöntse ezt a bázist, és kinyírja az ott található orkokat. Indulhat az akciófilm rész. Igen, azért a katapultokra figyelni kéne, de most viszont tényleg rengetegen vagyunk.
Tehát hiába ölnek meg egyet vagy kettőt, még mindig nagyon sokan vannak a helyükbe. És arra nincsen idő, hogy halhatatlanságot kapjanak. Nagyjából itt sikerült kipucolni mindent. És innentől kezdve csak az épületeknek a lebombázása marad. Ott van a Black Rock, a főépület, ami igazából egy városházaként működik, tehát különösebb jelentősége nincsen, csak ez jelenti most a végső győzelmet, ha azt sikerül lebombázni. Ezt a Warlockot nem hagyjátok már elmenekülni. Igazából látszik a manájából, hogy démont azt nem tudna varázsolni, de méregfelhőt azt igen. Természetes élettartamuk végéhez közelednek az elementálok, de a barrakot azért azt még lebombázzuk. És akkor itt van a Black Rock. Nézzük meg, hogy még mit lehet itt vázni. Közben még azért jönnek. Lehet, hogy még van valahol egy különítmény. Minden esetre most már nem igazán lehet minket feltartóztatni. Egy újabb 8-as. Szó szerint ez a vizes 8-as. És itt úgy tűnik, hogy van még egy bázis. Ez lesz a harmadik. És egyben utolsó bázisa az orkoknak. Nem ez a legerősebb, viszont itt is minden épület megvan. Tehát ez innentől kezdve már pillanatok alatt. Beköszönt a vizes Armageddon. És itt is mehet a dúlás. Még ott pár peont kell elintézni, akik igazából már csak fát vágnak. Kis csórik. Már csak aranyat se tud termelni. És akkor most már tényleg csak a főépület hiányzik. Meg még ezt a két szerencsétlent kell kinyírni. 3-at, na ott jön még egy. Sőt, még egy. Volt muníció a gyerekekben.
Jó, még azt bombázzátok le. Ekkora erővel ez már nagyon gyorsan megy. És akkor végül jöhet a BlackRock. Igazából most már előre vonom a varázslókat. Hogyha esetleg nem bombázzák le, akkor egy tűzesrőt még lehet oda nekik tolni. De úgy tűnik, hogy ez már nem fog kelleni. Annyi a BlackRocknak. És ezzel meg is nyertük az egész kampányt. Meglepően gyorsan sikerült egyébként ezt az utolsó pályát megnyerni. Rendben, akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ez volt a pénteki stratégiák, és ez volt a Warcraft 1 emberi kampányának a bemutatása. Szerintem ez egy jó játék, egyrésztől nosztalgia is, de nyilván nem azt kell elvárni tőle, amit napjaink stratégiai játékától. De alapvetően jó dolog, hogy ezeket felújítja a Blizzard, és akkor a következő alkalommal megint Arahistory Untoldot fogunk játszani, és az utána következőekben pedig terveim szerint belenézünk a Warcraft 3-ba is. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, hétfőn találkozunk a City Skylines 2-vel. Sziasztok!